úgy néz ki, hogy a nehéz úton tanuló típus vagyok, ugyanis amit ebbe a témában is elkövettem, az amúgy hihetetlen. Úgy fog kinézni ez a videó, hogy először elmesélem az én sztorimat, utána pedig elmondom, hogy hogyan kellett volna cselekednem, és hogy mit ne csináljatok ti. Na szóval a sztori az úgy kezdődik, hogy nekem volt egy barátnőm, viszont ez idő alatt, amíg ő megvolt, egy csajszi, akit amúgy ismertem már korábbról, nyilván előtte még nem annyira beszéltünk meg semmi. Szóval ő rám írt, és ő egyébként olyan szinten néz ki jól, hogy meg se fordult a fejembe, hogy ő bármit is szeretne tőlem, ugyanis hát most érted, szóval azon is meglepődtem, hogy hogy egy nőnek kellek, érted, nem, hogy egyből kettőnek, tehát ja, szóval nyilván én nem gondoltam semmi ilyesmire, hogy ő szeretne tőlem valamit, de a szituáció az mégis az volt, hogy ez mégpedig így van. Az volt igazából, hogy ilyen nyári munkán egy helyen dolgoztunk, és az elején igazából azzal kapcsolatban beszélgettünk meg minden. Aztán ez nyilván így átváltozott, és akkor már nyilván nekem is tiszta volt, hogy mi a szituáció. Viszont ugye közben ott volt a barátnőm, amit már ugye korábban mondtam, és ezért úgy amúgy annyira nem is foglalkoztam ezzel a szituációval, de olyan jó volt amúgy a másik csajjal beszélgetni, meg minden, hogy én a kapcsolat mellett tovább beszélgettem, ami amúgy nyilván elítélendő, és ne csináljátok azt. Ja, ez nem egy követendő példa, de igazából nem sokáig beszéltünk, csak egy-két hetet igazából. Meg azt nyilván az elejétől fogva tudod, hogy érzed, hogy te testileg vonzódsz valakihez, vagy nem csak testileg. Nekem ez a csajszi a második kategóriába tartozott. És amúgy nem tudom, hogy ez olyan van, hogy van egy barátnőd, akit szeretsz, és amellett elkezdenek kialakulni érzelmek, vagy én nem tudom. Nyilván anélkül, hogyha nem nyaralás lett volna, és közben beszéltem volna vele, akkor ez így nem igazán tudott volna megtörténni, mert hát akkor ott volt ugye a barátnőm, és hát ugye egy ilyen szituációban lehet a szíveddel gondolkozni, meg az agyaddal, és akkor most mindjárt ezt fogom egy kicsit bővebben elemezni. És mivel ilyen kis tapasztalatlan, kis fiúcska voltam, érted? Ez kurvára nem történt régen, szóval egy éve volt, vagy még annyi se. Na mindegy, én ebbe a szituációban a szívemmel döntöttem, meg gondolkoztam, ami amúgy egy kurva nagy baj. Szóval, hogyha te is ilyen vagy, akkor azon fejleszél, mert hogyha az agyad a legerősebb, és nem a szíved, akkor te kurva jó vagy. És ez nem nőkkel, ez mindennel kapcsolatban így van. Szóval, hogyha te fejbe tudsz erős lenni, és az érzéseid azok nem kontrollálnak téged, hát akkor neked sinem megy az utad, érted? Szóval fejben nagyon erősnek kell lenni, és egyébként én is tanultam már azóta nyilván. Szóval ja, most már azóta én is kezdem azt gondolni, hogy azért fejben erősebb vagyok, mint így szívben. Szóval ha nem hallgattok, akkor az agyatokkal gondolkoztok, és hát nem ajánlom amúgy, hogy a saját bőrötökön tapasztaljátok meg azt, hogy milyen, hogyha a szívedbe gondolkoz az agyat helyett egy ilyen szituáció, vagy egy hasonlóba, vagy akármilyenben. Szóval ja, hallgassatok az okosabb, idősebb, tapasztaltabb emberekre. És ami fontos nyilván az az, hogy bármit is szeretnél valakitől, vagy bármilyen kapcsolatban is vagy valakivel, mindig legyetek őszinték, és mondjátok meg azt, hogy konkrétan mit akartok. Mert az, hogyha kihasználtok valakit, vagy az, hogyha megcsaltok valamit, az egy aljas fasz dolog, és az ilyen embereket, azokat nagyon elítélem amúgy, és nem csak nekem kéne elítélnem, hanem ez úgy alapból egy elítélendő dolog. Csak az a baj, hogy a mai világban egyébként ez így már kezd normalizálódni, ami egyébként rohadt szomorú. De mindegy, ezzel kapcsolatban én annyit tudok tenni, hogy én nem csinálom, szóval ja, ez van. Na szóval tudsz a szíveddel és a agyaddal döntést hozni. Hát én ebben a helyzetben a szívemre hallgattam, ami egyébként, ahogy már előbb mondtam, ez egy nagy hiba, és nyilván nem volt helyes döntés, mert akkor mondom, hogy mi a két döntés. Az egyik az az, hogy fontos leszögezni, hogy nem megcsalom a barátnőmet, hanem lecserélem. És ez egy olyan döntés volt, ami nem tetszett nyilván, mert a barátnőmet, ami akkori barátnőmet nyilván szerettem, szóval próbáltam ezt a gondolatot így elhessegetni, ami amúgy sajnos vagy nem sajnos sikerült is. Nyilván most nem fogok már utólag ezen sopánkodni, meg semmi, mert tényleg
Én túltettem minden magamat, és ezt csak azért mondom el, hogy ti is tudjatok ebből tanulni, mert ha már nekem nem megy az, hogy én más kárán tanulok, akkor nektek menjen, vagy nem tudom. Szóval ez volt az első lehetőség, hogy otthagyom a barátnőmet egy másik lányért. Másik lehetőség meg az volt, hogy elsegetem ezt a gondolatot, amit tettem, és maradok az akkori barátnőmnél, és ja, ez történt. Szóval én a szívemmel hoztam egy döntést, és mondom, hogy a szív hogy áll hozzá, és az agy. Majd hát van egy barátnőm, akivel szeretjük egymást, és akkor majd esetleg családot alapítunk, meg bejárjuk a világot. Hagyjad már ezt a hülyeséget. De mondom, hát nekem ő az egyetlenem, és már tervezzük, hogy mikor költözünk össze. Én ilyeneket csinálok a kormány mögött. Én se vagyok normális amúgy. Szóval mondom, hogy akkor mi lett volna a helyes döntés. Tehát nyilván van a barátnőd, akit szeretsz, mert azért a barátnőd, szóval ez ilyen egyszerű, de át kell így magadba kattintani, hogy bazd meg, az én barátnőm az bárki lehet, mert én egyszer élek, és érted, és hogyha normális személyiséged van, akkor te tényleg bárkit amúgy megkaphatsz. Nem is kell feltétlenül jól kinéz, mert megnézitek, és a legjobb nők, és ilyen nem érted meg, hogy mi a fasz, hogy van olyannal, akivel van. Szóval tényleg remény az mindig van, srácok, és ja, át kell kattints magadba azt, hogy neked bárki lehet a barátnőd. Nyilván egy idő után, ahogy nekem is, hát egyértelmű lesz a szituáció, hogy a másik lány, ha esetleg úgy vagy másik lány, de hogyha csak egy lány van, akkor is fel fog tűnni az, hogy mi a szituáció, hogy ki mit akar, és nyilván ebben a szituációban ő is szeretett volna engem, ahogy nekem ez lejött, meg én is őt, és én mégis a szívemmel hoztam döntést. Ez így a gondolkozás szempontjából nem volt egy jó döntés, de hát most már mindegy. Szóval nyilván mérlegelni kell. Mérlegeled, hogy te a barátnőddel hogy érzed magadat, és mérlegeled, hogy a másik csajt hogy érzed magadat, és ha mind a kettőben jól érzed magadat, akkor választod a szebbiket. Szóval ez nyilván olyan egyszerű. De hogy lehetsz ilyen szívtelen? Hát szeret téged a csaj, hát mit fog szólni? Hozzád kiszúrt, akkor hogy... És ez nyilván ellensúlyozhatja azt, hogy a második csajjal nem teljesen ismeritek egymást, mert nyilván ahhoz idő kell, hogy megismered egymást, de a barátnődet megismered, és nyilván egy kapcsolatban nem csak jó oldala van a dolgoknak, szóval ez így ne torzíts el a képet, hogy hú, most a barátnőmmel ez is szar volt, az is szar volt, akkor a másikkal még nem volt szar semmi, jó, de 2 hete ismered, szóval nyilván azért egyszerűbb úgy nem szarnak lenni a dolgoknak, hogyha még nem sok ideje vagytok együtt, vagy töltetek időt együtt, meg beszélgettek, mert az nyilván idővel fog előjönni. De ja, ha mind a kettővel jól érzed magad, nyilván egy kapcsolat az sose lesz tökéletes, és mindig vannak fent-lentek, szóval nyilván már, hogyha minden kapcsolatban lesznek fentek-lentek, szóval akkor nem mindegy, hogy kivel szar, érted? És olyan szempontból amúgy nem, hogy egy szebb csajnak amúgy könnyebben bocsátasz meg, mert ránézel és bazd meg, és az van, hogy nem tudod amúgy utálni. Nyilván, hogyha utána jön még egy szebbik, akkor meg már a még szebbet választod, szóval én most már így állok hozzá, mert tényleg egyszer élek, és 17 évesen én mi a fasz gondolkodok házasságban, meg ilyenekben. Úgyhogy én amúgy nem is tartom a házasságot amúgy semminek. És erről is tudok amúgy külön beszélni, hogyha kell, vagy akarjátok. De van erre egyébként más videó, én is láttam már, azt hiszem a 10-es listától, de nem tudom amúgy. De ja, én erről is el tudom mondani a véleményemet, hogy számomra miért nincs értelme a házasságnak, meg ilyenek. De minden, most nem ez a lényeg. Szóval egy lány kedvéért te házasságban, meg ilyen dolgokban gondolkozol, az akkor már szerintem amúgy rég rossz. És nyilván az én fejemben is megfordult, hogy mondjuk lehet, hogyha valakit szeretek, akkor azt megteszem érte, de lehet, hogy egyszer jó, elveszed, és utána szar lesz, hát akkor te pénzedet viszi el. Szóval azért házasságot csinálni, hogy mondjuk valakinek jobb legyen, hogyha te nem tartod semminek, akkor vagy te megérted azt, hogy a csajnak ez fontos, vagy a csaj érti meg azt, hogy neked meg nem az. És nyilván, ha egyikőtök se érti meg a másikat, vagy nem akarja elfogadni, vagy nem akar annak megfelelően cselekedni, akkor keresel mást, és ez ilyen egyszerű. Vagy hát egyszerű mondani, mert nyilván nem egyszerű. De ja, ez van. Vagy most nyilván rám nézel, bazd meg, és látsz valamit, érted, akit nézed a videót,
Nyilván mindenkiben vannak sztereotípiák, lehet valakinek az nem tetszik, hogy csúnyán beszélek, meg lehet, hogy úgy nézek ki, mint egy szar, de nyilván sokan fogják azt gondolni, hogy amúgy hogy nézel ki, te vadbarom, és mi a faszt osztogat az észszerelemről, amikor neked valószínűleg már soha többet nem lesz, szóval becsülted volna meg azt az egyet, ami volt. Vagy lehet, hogy valaki azt gondolja, hogy amúgy egész jó stílusom van, vagy akármi, érted? Szóval ez nyilván egyénfüggő, és most arra akarok kiukadni igazából, nem tudom, mire akarok kiukadni. És igazából arra akarok ezzel kiukadni, hogy használd ki a lehetőségeket, tehát most egyszer vagy fiatal, és nem azt mondom, hogy ilyen egy éjszakás kalandjaid legyenek, mert az megint amúgy szerintem fölösleges, szóval attól te nem leszel jobb ember, meg attól neked lehet, hogy lesz több sztorid, de jó, nyilván ez nem én vagyok, ez a világ, szóval valószínűleg nem is lesz, vagy nem sok. Aknázd ki azt, hogyha valaki szeretne téged, és jól is néz ki. És nyilván, hogyha kapcsolatban vagy, akkor a barátnőd is azt gondolod, hogy jól néz ki, mert hát úgy hívják ezt a jelenséget, hogy rózsaszínköd, és nyilván ez ugyanúgy el tud vakítani mással kapcsolatban is. És én ezért gondolom azt, hogy nőknél is mindig van feljebb. Szóval most így hasonlatként azt tudom hozni, amikor valaki így mélyponton van, és így nyugtával dicséri a napot, hogy jó, hát szarabb már úgyse lesz. Az jön az élet, more, azt olyan pofont lebasz, bazd meg, hogy azt se tudod, hogy merre vagy arccal, érted? Szóval, ja, lejjebb is mindig van. Ezt is én megtapasztaltam a saját bőrömön, mert én is azért sokszor nyugtával dicsértem a napot, hogy jó, hát most kurva szar, de lejjebb már nincs. De volt, és megint mondtam, és megint lejjebb lett. Szóval azóta, amióta nem mondom, azóta egyébként kezd jobb lenni minden. Én kopogjam le nyilván, de ja, szóval én azt gondolom, hogy lejjebb is mindig van, meg nőből is mindig tudsz jobbat kifogni. Ami ugyanígy igaz a srácokra is, csak most én egy fiú szemszögből tudom elmondani, mert én az vagyok, és a lányokat szeretem. Érted? Ilyet adjatok a szívnek, bazik. Ilyet! Mert fölösleges arra hallgatni, tudod? Mert úgyis geci sokat fogsz még csalódni az életbe, szóval akkor miért teszel még rá egy lapáttal, hogy a szívedre hallgatsz? Szóval ha van egy szituáció, ahol tudsz az agyadra hallgatni, akkor ez valószínűleg jobb lesz, hogyha az agyadra hallgatsz. Mivel tényleg az élet az végig csak tanulásról szól, ami azt is magába foglalja, hogy te csalódsz, és abból tanulsz, szóval az is tanulás. Szóval miért akarod meg többszörözni a csalódást azzal, hogy a szívedre hallgatsz? Ezen gondolkozz el. Szóval ennek a videónak igazából az lenne az egész tanulsága, vagy célja, hogy azt tanítsam meg, hogy tényleg az agyatokra hallgassatok, hogyha tudtok. De nyilván, hogy az érzésed sokkal nehezebb, mint az agyad, akkor nyilván nem tudsz az agyaddal gondolkozni, vagy dönteni, mert hát ja, olyankor ez így nem működik. Az én esetemben azért tudott volna működni, mert nekem éreztem az agyammal is valamit, meg a szívem is mondott valamit, szóval mind a kettőre tudtam hallgatni, és a két döntés közül választottam így a rosszabbikat, de nyilván, ha neked a szíved az bőven sokkal jobban elnyomja az agyadat, akkor nincs miről beszélni. Viszont én sem jártam rosszul, úgyhogy a szívemre hallgattam, mert sok mindent meg tudtam tanulni belőle, és ezzel még egyébként jobban is jártam, mint hogyha a második vagy a másik csajt választottam volna, mert közben így meg tudtam tanulni azt, hogy nő az bármikor jöhet új, meg bármilyen jól is kinézhet, és elérhetők ezek a nők, és nekem most nem a nőkre kell koncentrálnom, hanem a karrieremre, szóval ezt meg tudtam tanulni, és nyilván egyikük sem fogja nézni a videót, de ha mégis, akkor ezt nagyon szépen köszönöm nektek, hogy általatok ennyit fejlődhettem, és ennyivel jobb személyiség lehetek. És most már így tudom, hogy a karrier az első, és utána lehet szó bármilyen nőről, csak nyilván mindig van hova fejlődni személyiség terén, de egy kurva nagy lépcsőt tudtam ezzel meglépni, hogy ők voltak nekem úgymond. Igazából amúgy nem bánok semmit, ahogy így döntöttem, mert ezáltal tudtam megtanulni ennyi dolgot. Hogyha egyből cseréltem volna le a barátnőmet, nyilván nem egyből, hanem szakítottam volna vele, és akkor én mondjuk 1-2 hetet ismerkedünk a másikkal, és akkor még nem egyből cseréltem le, de amúgy ez egy fasság, mert nyilván 2 hét alatt nem fog kiderülni semmi olyan, amiből tudsz következtetni. Meg nyilván egy ilyen szituációban nem is azt nézed még, hanem
olyan vagy bazeg, mint a gyerek karácsonykor, érted? Szóval ja, így nehéz nyilván tisztán látni, meg valószínűleg senki nem is azt fogja csinálni. A legfontosabb dolgok, amit tanultam, az az, hogy bárkivel bármikor vége lehet, hozzá meg te bármilyen döntést mellette vagy ellene, és amúgy én már abban sem hiszek, hogy van olyan, hogy igazi, szóval biztos van olyan, akivel nagyon jó, meg minden fasza, de biztos, hogy neki is vannak olyan dolgai, amik nem tetszenének, és ez biztos, hogy így van mindenkivel, vagy hát én ezt gondolom. Nyilván alkalmazkodsz, meg elfogadod a másikat, de emiatt fontos azt megtanulni minél hamarabb, hogy bárki lecserélhető, és valószínűleg mindig tudsz jobbra cserélni. Remélem azért tanulságos videó volt, srácok, vagy valami, tudtatok belőle ihletet meríteni, meg tanulni, meg nem tudom. Mert igazából ez volt a célja, hogy elmesélem az én sztorimat, nyilván biztos lehet rajta röhögni is, de nem ez a fő célja most ennek kivételesen. Ezen a csatornán igazából olyan tartalmakat láthattok, amik így ilyen gondolkodás módban próbálnak segíteni, meg átadni, amit én gondolok. Nyilván nem érdekel, akkor mindegy, szóval csak közlöm, hogy ez a csatorna ez erre van. Szóval tanulságos volt, akkor egy lájkot mindenképp nyomjatok. Na, megvitattuk megint a nagy dolgokat az életről. Szabályokat betartottuk, az összeset. Csak nagy rám szakadjon az üvegtető. Na jó van, szevasztok. Szikó Isti kijelentkezik.